Eldobta az árszót a gatyát. Fejbe szépen bele. Figyelem! Édesapró! Ho! Jó. Ho! Figyelem! Újta! Ho! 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 Jobb! Ho! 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 Jobb! Ho! Mindig legisek a Geriről. Csak kicsi. Nagyon jó. Jaj, tiédekre tucurított, de drága. Fejlődtek 4-esre szóltak? Igen, nagyon. Ez lehet, hogy Figyelem! szívem. Ho! Ho! Figyelem! Kettes oszlop! Ho! Kettes oszlop! Kettes oszlop! De drága. Ho! Nyújta! Ho! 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 Kettes oszlop! Ho! Ho! Fejlődik! Éles oszlopból! Gól! Egyben! Figyelj! Figyelem! Tisztán kilépnek! Figyelem, katonák! Kettes oszlopba fejlődik! Figyelem! Figyeljedik! Jobbra-balra át! Egy lépés lép! Hátra arc! Figyelem!
Kartávolságra nyit! Menjen be, ez úgy csinálja. Szembesül. Figyelem! Na, belesült a objektív. Támadás! Figyelem! Fejvágás egy! Visszatart! Figyelem! Lelérmester csapata támadó! Hozzáigazodnak gyorsan! Katonák, mi van, lelassult a vérkeringésük? Nem, uram! Igazodik! Támadóállás! Felőrvezető vagy őrmester támadósor! Fejvágás 5! 2! Fejvágás 3! Fejvágás 4! Fejvágás 5! Visszatámadás! 1! Fejvágás! 2! 3! 4! 5! 6! Katonák! Azt ígértem a szüleiknek, hogy szikrázik az a kardvas. Mi van, le van gyengülve a vérkeringésük? Nem, uram! Igazodnak le, előrmesterre igazodnak. Hátra! Egyet le! Harchoz! 5! 2! 3! 4! 5! 6! 7! 8! 9! 10! 11! 12! 13! 14! 15! Nem mondtam semmit! 15! 16! 17! 18! 19! És most jön a bónusz! Vezényelje főhadnagy! Hát a 20 nálunk mennyi? Mennyi a 20 nálunk? 25! Hát harcoljon! 21! Fel a halálos fegyvert mindenkinek! 22! Föl! Fel a halálos 23! fegyvert! 24! Föl! 25! Föl! Tovább! Fegyvert kézbe! Szembe fordul! Figyelem! Felőrvezető sorral támadó, szikrázol az a kartvas, amikor odavágnak! Fej, nyog, láb! Figyelem! Támad! Fej! Nyom! Láb! Visszatámad! Fej! Nyom! Láb! Vissza! Igazodik! Figyelem! Még egyszer! Felőrvezető őrmester, támadósor! Fej, nyak, láb! Rajta! Fej! Nyak! Láb! Visszatámad a Attila sora! Fej! Nyak! Láb! Figyelem! Igazodik! Jobbra-balra át! Zárkózik 2-es oszlophoz! Figyelem! 4-es oszlop! 4-es oszlop! Igazodik gyorsan! Figyelem! Utánam! Hangosol vagy? Hét. Ja, oké. Figyelem! Utánam lépés, indul! Halljam! Bal, jobb, bal!
Lépés áll! Hívadani! Katonák, kedves vendégei! Egy különleges meglepetést tartogatunk itt az önök számára. Az olyan emberrel találkozhatnak, akik nagyon régen nem hallottak sajnálatosan, és nagy veszteségére a magyar szép prózának. Szabados Ambrus urat hadd mutassam be önöket, és nyugodtan szólítsák művész úrnak, mert az aztán az egyik legnagyobb, ami létezik. És a művész úr úgy gondolja, hogy ez a kiképzés olyan sikeres volt az unokaöccse számára, hogy ezért Valassi Bálint a Végek Dicsérete című verssel nagyon rendezhető. Katonák, állítatra hallgassák! Vitézek! Mi lehet ez széles föld felett? Szebb dolog az végeknél. Holott kikeletkor, az sok szép madár szól, kivel ember ugyan él. Mező jó illatot, az ég szép harmatot ád, mi kedvesbe mindennél. Ellenség hírére vitézeknek szíve gyakorta ott felbuzdul. Sőt, azon kívül is, csak jó kedvéből is. Vitéz próbálni indul. Holott sebesedik, öl, fog, vitézkedik, homlokán vér lecsordul. Az szép becsületért, az jó tisztességért ők mindent hátrahagynak. Emberségről példát, vitézségről formát, mindennek ők adnak. Midőn, mint jó solymok, mezőn széllel járók, vagdalkóznak, futtatnak. Hívát Rákóczi! Hívát Rákóczi! Hívát Rákóczi! Köszönjük, uram! Figyelem! Én köszönöm. Akkor pedig most hátra! 3 lépés előre lép! 1, 2, 3, állj! Kiadani gyorsan! Hátra! Még egy olyan dolog, ami egy pillanatra meg kell, hogy akasszam. A tegnap előtti lovastórán gyakorlatilag mind a 2 ló lesándult, magába a harmadikat meg nem szabad felhozni, mert akkor az így azt igazából nem lesz szerencsés senkinek. Úgyhogy sajnálatos módon a lovas bemutatót azt elhagyjuk, de a fotókon látni fogják majd, hogy gyerekek igen vígan voltak rajta, és igen ügyesen viseltettek rajta, Árabénak erre nem számítottunk. Folytatjuk tovább a bemutatást azzal, hogy megmutatjuk, hogy a legények milyen ügyesen bánnak azokkal a fegyverekkel, amit maguknak kovácsoltak. Úgyhogy figyelem, katonák! Igazodik! Jössz! Helyből jár! Hol? Utánam, balra kanyarodva, lépés indul, bal! Hol?